Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, hogy van ő, mit csinál, mire lehet tőle számítani. Bele is kezdünk, szóval mi újság ezzel a szeretett személlyel, hogy van ő, mi van vele. Úgy nézem, hogy ő megpróbálja letagadni a letagadhatatlant, mármint azt, hogy ő milyen érzelmek vannak benne, és azok mennyire erősek, illetve mennyire erős az anyagiakhoz való ragaszkodása, mennyire erős ahhoz a komfortzónához, a szokásaihoz, az eddigi életéhez való ragaszkodása, és ebben a dilemmában van ő most leginkább. Tehát, és a középpontban az érzések állnak, amelyeket nem tud egyszerűen csak hátrahagyni, azok ott vannak. Megnézzük akkor az özvegy férfit, mit tudhatunk meg róla, hogy milyen gondolatok vannak itt benne. Elképzelhető, hogy nem vallja be, nem őszinte magához, inkább így mondom. Amikor ezt az érzések jönnek benne, akkor azt így szándékosan ferdíti, hogy nincs itt semmi érzés. Itt igazából csak szenvedély van, és igazából csak a testi vágy az, ami engem fűt és hajt, és amiatt megyek, és csak azt abban reménykedek, hogy azt meg tudom élni, és lehet, hogy az is benne van, hogyha ezt máshol meg tudja élni, akkor nem kell ezzel az érzelmekkel foglalkozni. Megnézzük még itt a hamisságot. Amiért ő ezzel nem akar foglalkozni, az a nagyon erős ragaszkodása a földi sík, az anyagi világhoz. És ez nem csak a pénzt jelenti, hanem ahhoz, hogy az érzelmekkel nem törődünk, a való világ az a kézzel fogható dolgokban mérhető, és ezt nevezem én anyagi világnak, hogy amikor csak a kézzel fogható dolog az számít, és nem számít a lélek, nem számítanak az érzések, nem számítanak az, hogy én most hogyan leszek jobb ember, nem az a fontos, hanem én hogyan, ez a hedonista élet szemlélet számít, akkor, és ez nagyon-nagyon-nagyon erős benne. És ezért ő hajlandó mindenről is lemondani, és ha azt a minimum szintet, amit ő ebben a témában el tud képzelni, nem éri el, akkor mindjárt azt éri, hogy nincs meg semmi. Hogy mindjárt azt éli meg, hogy nincsen semmilyen, minek is van itt az egész, semmi nem jó, ez az elégedetlenséget érzi. Megnézzük akkor, hogy egyébként veled kapcsolatban vannak-e gondolatai, vagy hogyan gondol rád, ez a személy. Közben ez a beteges pénzésség kiesett a kávés közben, úgyhogy ez nagyon-nagyon erős lehet. Megnézzük, hogy mit gondol ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatosan. Mit gondol a nézővel kapcsolatban? Itt nagy változás megy végbe benne,
a veled kapcsolatos gondolataiban. Lehetséges, hogy a találkozásra vonatkozóan vannak elmélyülő gondolatai, hogy esetleg, hogy ha eddig nem tulajdonította a kettőtök találkozásának túl nagy jelentőséget, akkor most igen, most elindul egy változás, és most már nagyobb jelentőséget tulajdonít neki, és az ellenkezője is lehetséges, tehát hogyha eddig többet találkoztatók, akkor, és azt gondoltad, hogy az így jó, akkor lehet, hogy most egy olyan fordulópont következik, amikor elindul az irány, hogy nem fogtok annyit találkozni, egyre kevesebb lesz. Itt valamiért, itt a háttérben az lehet, hogy a veled kapcsolatos gondolataiban nem érzi azt a fajta bőséget, amit ott az előbb is elmondtam, hogy az ő jelleméből fakad az, hogy neki az anyagi síkon kell megnyilvánulnia a bőségnek, és veled kapcsolatosan lehet, hogy nem érzi ezt. Lehet, hogy neked van kevesebb, mint neki, és akkor ezt ő úgy vetíti le magában, hogy az, hogy neked kevesebb van, az őt is szegényebbé teszi, és akkor már ezt az ürességet éli meg. Lehet, hogy éppen fordítva, hogy neked esetleg több van, mint neki, és akkor ő magát érzi így melletted szegényednek, üresebbnek, és akkor ez lesz a mozgató rúgója ennek a változásnak. A lényeg az, hogy itt a domináns lesz ez a nincs elég, meg nem lesz elég érzés, és akkor ezt rávetíti az érzésekre. Tehát, hogy így veled kapcsolatosan a változásnak ez lesz a kiinduló pontja, amit az előbb úgy elemeztem, hogy neki hogyan, tehát az ő életében hogyan fontos, vagy milyen módon fontos az anyagi sík. Megnézzük a halál mit jelent itt. Lehet, hogy veled kapcsolatosan voltak gondolatai, vagy voltak reményei, vagy vannak is még tulajdonképpen a hosszabb távú kapcsolatra, és egyelőre ennek eddigiekben nem nagyon volt erre lehetőség. Akár a munka miatt volt emiatt az, hogy nem látta a lehetőségét, vagy bármilyen más dolog tartott távol tőle, vagy őt tőled, de mégis voltak reményei, és mint ahogy itt az előbb mondtam, az akadályt elképzelhető, hogy ez a nem vagyok elég gondolat okozza. Megnézzük akkor ezt a kevés pénzt is, hogy ez mit jelent. Nagyon nagy változás lenne az, hogyha egy új életszakaszt, egy új kapcsolódási szakaszt arra alapozna, hogy az ő vágyaira, mert hogy itt duplán jött ki a vágyakozás, az irántad való vágyai, és hogyha ő erre alapozza ezt a következő életszakaszt, tehát az egy hatalmas nagy dolog lenne, viszont abból a szempontból is nagy dolog lenne, hogy akkor már nem az anyagi világ lenne az alapja az ő létezésének, hanem a vágy, és az már ugye nem egy kézzelfogható dolog, még akkor sem, hogyha ennek van testi megvalósulása. Megnézzük akkor, hogy milyen érzések vannak benne irántad, hogy vannak-e egyáltalán érzései irántad.
Tehát a kérdés az, hogy ez a szeretett személy mit érez a néző iránt, mit érez a néző iránt ez a szeretett személy, mit érez iránta. Növekvő félelmet. Eluralkodik rajta a félelem veled kapcsolatosan, de valójában nem veled kapcsolatos ez a félelem, hanem az ő belső világának tehát az ő belső félelmeit vetíti rá a kettőtök kapcsolatára, és ahogyan egyre erősebb benne a vonzódás, annál inkább erősödik benne a félelem is, mert, mint mondom, ez az ő kivetülése. És itt középen az állandóság áll, ami viszont azt jelenti, hogy ez nem fog csak úgy megszűnni benne. Akkor sem, hogyha ezt ő úgy gondolja, akkor sem, hogyha ő ezt így el szeretné mismásolni, akkor sem, hogyha el szeretné ezt hazudni, nem fog megszűnni benne, ez úgy fog menni, ez úgy fog tovább haladni, ahogy eddig, tehát növekszik benne a félelem, mindaddig, ameddig ő ezzel nem néz szembe. Megnézzük akkor, mi itt ez az utazás. Hogyan? Mitől nő ez a félelem benne? Nagyon felerősödnek az érzések. Felerősödnek akár a pénzhez kapcsolódó érzései, akár a bőséghez kapcsolódó érzései újra és újra, viszont lehet, hogy ez némi lemondással jár, és vagy nem tudja, hogy mivel jár, és ettől fél igazán, ez az, amitől ő nagyon-nagyon fél, és ami miatt ő nagyon nem tudja, hogy mit csináljon. Viszont láthatóan az érzései azok azért erősödnek. Megnézzük még itt a hamisságot, hogy mit tudhatunk meg róla. Nagyon erős kapcsolatfüggő lehet ez a személy. Ha most kapcsolatban van, akkor attól is nagyon függ, de lehet, hogy a veled való kapcsolata az, amitől óriási mértékben függ, és ezt a függését is megpróbálja ő eltagadni magától. Ez lehet az oka annak, hogy ő ilyen nagyon fél, mert olyan változtatásokat kellene tennie, aminek nem tudja biztosan a kimenetelét, és amikor a függőségben vagyunk, bármilyen függősben, akkor mindig tudni akarjuk, hogy mi biztonságban vagyunk. Viszont ha itt középen az állandóság lapja áll, akkor ez egy olyan lecke az életében, amikor meg kell tapasztalnia, hogy bíznia kell a mindent látó szemben, bíznia kell az égi világban, bíznia kell abban, hogy őt nem vezetik olyan helyre, ahol ő nem azt kapja, amire neki szüksége van. És ez nagyon nem mindig az, sőt, általában nem az, amire mi emberként gondolunk. De az egyetlen szellemi, vagy az egyetlen fejlődési út az, amikor megmerjük engedni magunknak azt, hogy bízzunk a Teremtőben, bízzunk az univerzumban, bízzunk a láthatatlan világban, és mindegy, hogy mi jön, azt alázattal elfogadjuk és megköszönjük, mert előbb-utóbb abból valami jó kerekedik. Csak addig át kell vészelnünk. De ahogyha ezt nem tudjuk így tiszta szívből elfogadni, tiszta szívből átérezni, csak ez a kamu-duma szintjén, ami a mai világban nagyon divatos, és én akárkivel beszélek, rögtön megérzem az energiáját, hogy ő most felszínesen érzi ezeket a
a mély dolgokat, vagy tehát az egójából beszél, vagy valójában éli. Ez valami érdekes egyébként, hogy ezt rögtön érzékelem, az, hogy az emberek hogyan vannak, itt is a kommentekben is, tehát hogy ott is érzékelem, nem kell ott lenni bárhol, de ez nagyon fontos lenne, hogy ezt így megtanuljuk, elsajátítsuk, ugyanis ez a jövő záloga, mindenkinek a jövőjének a záloga, hogy elfogadjuk a létezést, a teremtő létezését is, az, hogy ő jót akar nekünk, és ne engedjünk másoknak, ne engedjünk a más irányból érkező csábításnak, és itt a félelem lehet ebből is. Tehát, hogy lehet, hogy ő neki volt már része egy ilyen másik csábításban, és ez a csábítás nem hozott jó eredményt, és ez például megnyilvánulhatott úgy is, hogy ő túlságosan hamar elhitte egy korábbi kapcsolatában azt, hogy őt szeretik, aztán utána kiderült, hogy dehogy is csak ki akarják használni, és akkor most meg már annyira függő például ebben a kapcsolatban, vagy abban annyira függő volt, hogy veled összefüggésben nem mer bízni ebben az érzésekben, mert nincs meg benne ez a tiszta hit, csak a felszín van. Erre vannak technikák is ebben, akik belemernek állni, akik vannak olyan rezgés szinten már, hogy ezt bele tudnak állni és tudják csinálni, akkor azoknál nagyon-nagyon gyors változást tud hozni. Az ő esetében is jó lenne, hogyha tudna ilyen, de egyenlőre úgy látom, hogy hiába vannak érzései, fél ezeket megélni, borzasztóan fél, de valójában ez az önátadástól fél igazából, hogy önátadás, a teremtőnek való átadás az, ami a nehézséget okozza, de ott a remény nála, úgyhogy ez jó lesz. Csak még egyelőre nem tart itt. Na, megnézzük akkor, hogy mire lehet számítani a következő néhány napban, egy hétben, hogyan alakul a néző és ennek a szeretett személynek a kapcsolata, mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat a néző, mire számíthat a néző. Lehet, hogy egy nagyon értékes beszélgetés készülődik, és egy hosszú távra szóló értékes beszélgetés, bár itt lesznek akadályozó tényezők is, amelyek ugyancsak régóta meg lehetnek már, de mégiscsak most is előjönnek. Megnézzük akkor, mi ez az ellenség, milyen akadályozó tényező lesz itt. Itt ismét az érzések tűnnek fel, itt ami régebb óta megvan, hosszabb távon megvan ilyen akadályozó tényező, az az, amit az előbb is már mondtam, hogy a vagy a szeretett személynél ő tulajdonképpen nem meri elhinni. Nem meri elhinni az érzéseket, nem mer beleállni, nem mer ezt elfogadni, ezzel küzd, magában, másokkal, mindenkivel, ez az, ami akadályként, tehát ő benne van, a saját magában van az akadály, ami akadályozhat titeket a jövőben, de azért megnézném itt ezt a pénzt, hogy mi az a nagy bőség, ami itt mégis várhat rátok. Lehet, hogy
hogy egy hosszú távú elkötelezett kapcsolat az valóban bőséggel kecsegtetett már a múltban is. Tehát, hogyha ti már beszéltetek ilyesmiről, és már a múltban is, és valami mindig közbe jött, ami miatt aztán esetleg te úgy élted meg, vagy mind a ketten, az is benne van a dologban, úgy élted meg, hogy ez borzasztó. Hát itt ezt mutatja, hogy a potenciál, a bőség potenciálja, a hosszú távú kapcsolat, lelki, anyagi síkú bőséget tartalmazó hosszú távú kapcsolat potenciálja benne van a kettőtökébe, de az ő ellenállása, az ő belső küzdelme az, ami akadályozza ennek a kifejlődését. Viszont mivel itt van középen a remény, és a remény a gyógyulást is kifejezi, ez azt jelenti, hogy az elkövetkezendő napokban olyan jellegű dolgok történhetnek, ami kifejezetten hozzájárul ahhoz, hogy ez a eddig megvalósulatlan lehetőség az egy magasabb szintre lépjen, előbbre jusson. Úgyhogy ez az, ami majd várható a következő napokban. Köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek a videót, köszönöm a lájkot, a kommentet, a feliratkozást. Ha úgy érzitek, hogy szükségetek van arra, hogy egyénileg beszéljünk, és egyénileg megnézzük, hogy nektek hogyan lehet, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőséget, és akkor ott tudunk kapcsolódni egymáshoz, ott meg tudtok keresni, de minden más témában is, oldás témában is tudtok keresni. A távoli múltból, az örökölt múltból hozott karmikus terheknek az oldása ügyében is, azon is tudunk változtatni, úgyhogy kereshettek bátran. Még egyszer köszönöm, és mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!